Köszöntöm a Fonyó Televízió nézőit, a téma című műsorunkat látják. Stúdió vendégünk ismét Poszovácz Gabriella, a Somogy megyei NAV munkatársa. Köszöntelek, szervusz! Szervusz! Nagyon sok aktuális téma van így nyáron, leginkább a munkavállalás is ilyen. A diákok rendkívül nagy számban vállalnak ilyenkor munkát. Milyen kötelezettségük van munkavállalás terén? De valóban a nyári időszak az kiemeltnek mondható a diákok foglalkoztatásával kapcsolatban, de ugye vannak olyan diákok is, akik évközben is dolgoznak. Nagyon fontos, hogy csak olyan diák vállalhat munkát, aki betöltötte a 16. illetve 15. életévét, az utóbbi esetben akkor lehet munkát vállalni, hogyha nappali tagozatos általános iskolába vagy szakiskolába jár a diák, természetesen kiskorúak esetében törvényes képviselő vagy szülői hozzájárulás szükséges ahhoz, hogy valaki munkát tudjon vállalni, illetve elengedhetetlen az is, hogy adóazonosító jellel rendelkezzen a diák. Ugye attól függően, hogy ki mennyit szeretne dolgozni a nyáron, olyan jellegű munkát szoktak vállalni. Például, hogyha valaki az egész nyarat végig szeretné dolgozni, akkor leggyakrabban közvetlenül a munkáltatónál helyezkedik el, vagy iskola szövetkezet által vállal munkát. Ha valaki csak néhány napot szeretne dolgozni, egy-egy napot egy héten például, akkor az egyszerűsített foglalkoztatás keretében történő munkavégzés a jellemző. Ők hogy adóznak, kötelesek-e adózni, illetve adóbevallást készíteni majd ugye jövő tavasszal? De nagyon fontos, hogy a szabályozás nem tesz különbséget a diákok és úgymond a felnőtt munkavállalók között, tehát a diákokra is ugyanazok a szabályok vonatkoznak, a diákokat is be kell jelenteni, és bizony a diákoknak is kell adót fizetni, attól függően, hogy milyen jellegű munkát vállalnak. Ugye, hogyha valaki a munkáltató vagy az iskola szövetkezet által helyezkedik el, akkor elengedhetetlen, hogy írásos munkaszerződéssel rendelkezzen, és ez nagyon fontos, hiszen a diákok érdekeit is védi, hiszen ebben a szerződésben meg van határozva a jövedelmük, illetve az, hogy milyen munkát vállalnak és milyen időtartamra. Hogyha valaki ilyen jellegű munkát vállal, akkor vagy amikor befejezte a munkát mondjuk szeptemberben, októberben és megszűnik a szerződése, vagy hogyha továbbiakban is dolgozik, akkor legkésőbb január 31-ig egy olyan igazolást kell kapnia, amely alapja lehet a bevallásának. Ha valaki egyszerűsített foglalkoztatás keretében dolgozik, akkor rá is ugyanazok a szabályok vonatkoznak, mint a felnőttekre, tehát a diákok sem dolgozhatnak többet egy héten 5 munkanapnál, egy hónapban 15 napnál és egy évben 90, illetve meghatározott esetekben 120 napnál. Ilyenkor nem szükséges az írásos munkaszerződés, azonban a diáknak itt is egy igazolást kell kapnia arról, hogy milyen jövedelemmel rendelkezett, és bizony a diákoknak is kell adózni, adóbevallást benyújtani, ezt május 20-áig tehetik meg jövőre. Mindig mondjuk a diákoknak, akár csak a felnőtteknek is, hogy mielőtt munkát vállalnak, érdemes böngészni a NAV honlapját, a www.nav.gov.hu oldalt, ahol az adatbázisok között megtekinthetik például azokat az adózókat is, akik nem jelentették be alkalmazottaikat, ilyen helyen kockázatos lehet munkába állni. Kell-e valami különbségre figyelni, vagy van valami különbség ott, ahol aki idén érettségizett, idén szerezte meg a szakmáját? Ez egy nagyon jó kérdés. Nagyon sokan úgy gondolják, hogy ha idén befejezték a tanulmányaikat, akkor a nyáron már nem vállalhatnak munkát, azonban ez nem így van. Diákként a diákigazolvány érvényességéig, tehát október 31-ig tudnak a diákok munkát vállalni, attól függetlenül, hogy idén leérettségiztek, vagy akár oklevelet, diplomát szereztek. A nyári szezon ugye nálatok is, tehát a NAV-nál úgy az ellenőrzések terén is egy nagyon zsúfolt időszak. Mi alapján ellenőriznek a NAV munkatársai? Ugye a nyár az mindig kiemelt időszak, ilyenkor előtérbe kerülnek a fesztiválok, különféle szabadtéri rendezvények, a strandok, de a revizorok ugyanúgy megfordulnak vendéglátóegységekben, különféle üzletekben és szolgáltatóknál, és úgy gondolom már nem mondok újdonságot, hiszen mindenki hallotta, hogy július 16-ától, tehát ezen a héten a balatonparti településeket ellenőrzi több száz revizor. Hogy mi alapján mennek ki az ellenőrök, ez egy nagyon jó kérdés, hiszen történhet az ellenőrzés szúrópróba szerűen, de egyre gyakrabban az ellenőrzéseket egy kockázatelemzés alapozza meg, ami azt jelenti, hogy az online pénztárgépből származó adatokat elemzik a kollégáim, például megnézik egy-egy üzlet forgalmát, amit össze tudnak hasonlítani egy hasonló helyen ugyanolyan tevékenységet végző üzlet forgalmával, illetve ott is felbukkanhatnak a revizorok, ahol korábban már probléma volt. Mit ellenőriznek ők pontosan?
A revizor, aki ilyenkor a számla nyugtaadást, az online pénztárgép szabályos üzemeltetését, illetve az alkalmazottak bejelentését vizsgálják, illetve a kollégáim fokozott figyelmet fordítanak a turizmusfejlesztési hozzájárulásra, valamint az ételitalautomaták regisztrációjára. A revizorok egyre gyakrabban forgalmat számlálhatnak, illetve árueredetet is ellenőrizhetnek. Meg kell vizsgálnunk a másik oldalról is ugye ezt az időszakot. Új ÁFA kulcs van, illetve turizmusfejlesztési hozzájárulás. Ez kire vonatkozik? Mi az új ÁFA? Mire kell odafigyelni a vendéglátósoknak? Az étkezési vendéglátás áfája a tavalyi 18%-ról idén január 1-én 5%-ra csökkent. Ez akkor lehetséges, hogyha többféle feltételnek is megfelel az adott vendéglátóegység. Fontos, hogy szolgáltatásnyújtásnak és helyben fogyasztásnak kell történnie, a vendéglátóegységnek megfelelő statisztikai besorolással kell rendelkeznie, és helyben készített ételre és alkoholmentes italokra vonatkozik a kedvező áfa kulcs. Ugye a szolgáltatásnyújtás akkor valósul meg, hogyha az étkezés kultúrát alapfeltételeit biztosítják, asztalt, széket a vendég számára, a helységet takarítják, mosdó lehetőséget biztosítanak, illetve az ételt felszolgálják. Abban a statisztikai besorolás az ugye egyértelmű. Az ételek esetében fontos, hogy helyben készített legyen, illetve az ital is helyben készített és alkoholmentes. Ilyen lehet a tea, kávé, kapucsinok, különféle alkoholmentes sékek, turmixok és koktélok, limonádék is. Mi a helyzet azokkal a vendéglátóegységekkel, akik csak időszakosan, ugye nyáron nagyon sok csak fagyizó, csak kávézó nyit ő náluk? Milyen változás van? Abban az esetben, hogyha valaki megfelel az étkezőhelyi vendéglátás három feltételének, akkor nagyon fontos, hogy idén január 1-től 4%-os turizmusfejlesztési hozzájárulást kell, hogy fizessen. Ez azokra az adózókra is vonatkozik, akik egyébként alanyi mentesek. A turizmusfejlesztési hozzájárulást az ÁFA bevallás benyújtásával egyidejűleg kell benyújtani és megfizetni, illetve az alanyi mentes adózóknak a következő év február 25-éig kell ezt teljesíteni. Ez az időszak ugye természetesen a nyaralás, nagyon sokan utaznak külföldre nyaralni. Mi a helyzet azokkal, akik Európán kívül mennek, nekik kell-e valamire figyelni, illetve azok, akik hoznak, tehát kint vásárolnak ajándéktárgyat, bármit, mi az, amit be lehet hozni, nem lehet, vagy kivinni esetleg, itt milyen szabályok vannak? Ugye a nyaralás szempontjából, ahogy mondtad is, különbséget kell tenni a között, hogy valaki az unión belül vagy azon kívül tervezi a nyaralását. Egy kicsit könnyebb dolga van azoknak, akik az unión belül szeretnének maradni, hiszen a szabályozás szerint az áruk szabadon mozgathatóak, tehát szinte bármilyen terméket elvihetünk magunkkal a nyaralásra, amelyet azért vásároltunk, hogy azt ott elfogyasszuk. Azonban vannak olyan termékkörök, amelyek szigorú szabályozás, illetve korlátozás alá tartozhatnak. Ilyenek a különféle vadász és sportfegyverek, gyógyszerkészítmények, vagy akár a jövedéki termékek is. Hogyha valaki az unión belül valamilyen étel, ital, különlegességet, vagy dohányterméket vásárolt azért, hogy így ajándékként elhozza, akkor természetesen kereskedelmi mennyiség alatt az is vámmentes. A különbséget kell tenni a között, hogyha valaki az unión kívülre megy, itt már sokkal szigorúbb szabályozások vonatkoznak. Például nem érdemes élelmiszert és húskészítményt külföldre vinni magunkkal, hiszen nagyon gyakran különféle tiltó rendelkezések is vannak ezzel kapcsolatban. Ha valaki külföldre tervezi a nyaralását, akkor mindenképpen érdeklődjön a diplomáciai képviseleten az aktuális szabályokról. Viszont, hogyha valaki valamilyen terméket külföldön vásárolt, akkor azt szabadon behozhatja az országba abban az esetben, hogyha annak használata, illetve birtoklása nem engedélyhez kötött. Ilyenek a CITES egyezmény alá tartozó állat és növényfajok, illetve a belülük készült különféle ajándéktárgyak, használati eszközök. Ilyen lehet például egy korallból vagy elefántcsontból készített ékszer, vagy például egy kígyóbőr vagy egy krokodilbőr táska, pénztárca vagy öv, de ez nem jellemző, hogy általában ilyeneket hoznak haza a nyaralásból. Mondtad a diplomáciai képviseletet, de előtte, utazás előtt, hogy azért a repülőtéren derüljön ki úgy az, amit kiviszünk vagy behozunk, hol tudunk érdeklődni erről? Ebből a szempontból is érdemes böngészni a NAV honlapját, a www.nav.gov.hu oldalt, ahol utastájékoztatót helyeztünk ki, amelyből a legfontosabb információk megtalálhatóak, illetve hogyha valaki fonyódi kirendeltségre ellátogatott, kézbe is veheti ezt a kis utastájékoztatót. Hoztam belőle egy példány, több nyelven készült,
úgyhogy bárki megtalálhatja benne a megfelelő információkat. Egyre többen utaznak kedvenceikkel, szeretnék ők is maguk mellett tudni a pihenés alatt. Rájuk vonatkozik-e valamilyen különleges szabály? Ha valaki házi kedvencével tervezi a nyaralást, akkor állatútlevelet kell beszereznie, amelyet a helyi állatorvos állít ki. Ez a legfontosabb információkat, illetve az oltásokat tartalmazza. Továbbá azonosításra alkalmas mikrocsippel is kell rendelkezni a kis állatnak. Kicsit kanyarodjunk vissza online adat szolgáltatás felé. Kinek kell adatot szolgáltatni a NAV felé, ugye itt, mint vendéglátó helyek, illetve szálláshelyek érintésével? Július 1-től online kell adatot szolgáltatni azokról a számlákról, amelynek áfa tartalma eléri vagy meghaladja 100 000 forintot. Ez azt jelenti, hogy ha valaki számlázó programmal teljesíti a számladási kötelezettségét, akkor a programnak alkalmasnak kell lennie arra, hogy internet kapcsolattal emberi beavatkozás nélkül a számlaadat tartalmát továbbítsa a NAV felé. Abban az esetben, hogyha valaki kézi számla útján teljesíti a kötelezettségét, akkor neki regisztrálnia kell, és egy internetes felületen a 100 000 forint áfa tartalmú számlának az adatait be kell gépelnie, illetve el kell küldeni a NAV részére. Abban az esetben, hogyha a számla adat, áfa tartalma meghaladja az 500 000 forintot, vagy eléri, akkor ezt a kötelezettségét már másnap teljesítenie kell az adózónak. Mondjuk el azt is, hogy aki segítségre szorul, az fonyódon is tud érdeklődni, esetleg aki most itt vendéglátóhelyet, vagy most szeretne szállást kiadni elsőként, fonyódon is tud érdeklődni, itt is van már ügyfélablakotok, illetve ugye a NAV honlapján, telefonos elérhetőségeken. Milyen egyéb lehetőség van még, ahova fordulni tudnak? Ha valaki személyesen szeretné intézni az ügyeit, vagy valamilyen kérdése van, és jobban szereti a személyes kontaktust, akkor a Fonyódi kormányablakban lévő NAV ügyfélszolgálaton tud érdeklődni, amelynek nyitvatartási ideje eltér a kormányablak nyitvatartási idejétől, ezért is érdemes megnézni a honlapunkat, a www.nav.gov.hu oldalt, ahol rengeteg hasznos információt, utastájékoztatót, információs füzeteket és legfrissebb híreket is megtalálhatják az érdeklődők, vagy ha valaki telefonon szeretne érdeklődni, akkor pedig a 1819-es infovonalon tudnak a kollégáink bővebb tájékoztatást adni. Nagyon köszönjük, hogy idén is összefoglaltad a nyári tudnivalóinkat. Köszönjük szépen a nézőinknek a figyelmet. Köszönöm szépen a meghívást.